lehetett, és örvendek, hogy a jó atya megállt, hogy megélik ezt a napot. Éten annyi gondolkoztam, és különböző igávások jutottak az eszémbe. Amikor az Úr vezette a népét a pusztába, és Mózesnek hátra hagyta, hogy vigyázzanak a törvényt, megtartsák, töltsék be, az Úrhoz ragaszkodjanak, és a bálványoktól térjenek el, és hogy 40 éven keresztül vezette az Úr Mózest a pusztában a néppel. Minket 50 éven keresztül vezetett idáig a férjemmel együtt, amiért nem tudok elég hallat adni a jó atyának, hogy megőrzött, védett, kegyelmével, szeretetével, naponta gondoskodott rólunk, úgy lelkileg, úgy fizikailag. Van egy ének, amit nem tudom a dallamat, de ezt az éneket is énekeltem a héten, nem énekeltem, hát olvasgattam a héten, mert olyan jó szavai vannak nekem, ez nagyon jó volt a héten. Csend van bennem, és emlékezem, a múltba pillant fáradt szemem, védket látok, s gondozó kezet, amely a szennyből hűn kiemelt. Miért szeret Isten, miért szeret még? Hogy lehet, miért nem mondja ki, elég? Féltő karja újra átölel, megtört szívem szívéhez ér közel. Csend van bennem, és emlékezem. Mi sok ajándék, nagy kegyelém, mi sok áldás, mennyi türelém kísérte végig az életem. Csend van bennem, és emlékezem, sokszor volt könnyes mindkét szemem, sok bánat fájdalom is ért, csak hozzájöttem irgalomért. Csend van bennem, és emlékezem, dicséret, hála él szívemben, megköszönök múltat és jelent, holnapom védő, őrző kezed. Amen.